A miniszterelnök szerint a népszavazás volt az egyetlen becsületes megoldás arra, hogy a magyarok döntsenek arról, kik élhetnek az ország területén. Az ellenzéki pártok véleménye azonban megoszlik az eredmény sikerességéről. A stúdióban köszöntöm Sesztákozkárt, a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei közgyűlés elnökét. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Mindenek előtt nézzük meg azt a bejátszást, amiben megtudhatjuk, hogy hogyan vélekednek az ellenzéki parlamenti pártok megyei elnökei a népszavazás ügyéről. A pártok véleménye megoszlik a népszavazásról. Az MSZP szerint a kormány olyan kérdést tett fel az embereknek, amellyel nem tudott elég embert megszólítani. Beres János úgy véli, a részvételi arányok tekintetében nincs nagy jelentősége az igenek és nemek arányának. Én azt gondolom, hogy arra számított a kormányzat, arra számított a Fidesz, hogy 50% fölötti részvételt tud biztosítani ez a népszavazáson, nem tudták ezt biztosítani, és szerintem ezt nekik helyén kellene értékelni. Nem úgy, mint hogy az első reakciók szóltak, hogy ez nincs, annak nincs jelentőség, igenis jelentősége van, mert azt bizonyította, hogy ha megnézzük, hogy mennyi az összes választókorú népességből nemmel szavazók aránya, akkor bizony ez alig több, mint 30% országosan. Szerintem tehát nem lehet azt folytatni ebben a kérdésben, mint amit a kormányzat eddig folytatott. A Jobbiknak lesújtó véleménye van a népszavazásról. A párt megyei elnöke szerint ilyen részvételőrány mellett a miniszterelnök nem tudja az országot hatékonyan képviselni az Unióban. Nem valószínű, hogy komolyan fogja venni bármelyik európai politikus azt a véleményt, melyben Orbán Viktor majd megpróbálja azt megfogalmazni, hogy a magyar emberek elutasították a Tóta referendumot. Ezt Magyarországon a magyar választóknak, legalábbis egy részüknek el lehet magyarázni, mint ahogy ezt tette egyébként tegnap is este sajtótájékoztatójában, de ez külföldön már nagyon-nagyon kevés lett. Az Európai Unió aképpen fogja értékelni Magyarország hozzáállását, hogy a népszavazási kezdeményezés elbukott, sikertelen népszavazás történt Magyarországon. Nos, elnök úr, mit gondol az ellenvéleményekről, vajon mire lesz elég ez a 43%? Hát először is, még mielőtt erre áttérnénk, azt gondolom, hogy a megye televíziójával meg kell köszönni a választópolgároknak, hogy valóban ilyen nagy számban elmentek szavazni. Törvényalkotási eszközökkel valóban egy elég magas plafon lett megállapítva az érvényességi és eredményességi küszöb vonatkozásában, de voltak olyan szabályok Magyarországon, amikor ez a népszavazás bőven az eredményesség és érvényesség küszöb fölött lett volna, úgyhogy nincs okunk szégyenkezésre, különösképpen megyei lakóként vagy megyei közgyűlési elnökként, hiszen a jó erős középmezőnyben végeztünk, tehát az országos átlag fölött 1,5%-kal teljesítettünk. Ez nem mindig szokott így lenni, különösképpen akár országgyűlési vagy önkormányzati választásokon is. Tehát én azt gondolom, hogy a megyében és az országban is megértették az emberek ennek a népszavazásnak az üzenetét. Hogy miért nem elégendő számban, vagy miért nem magasabb számban fogalmazunk talán. Így persze bármilyen további százalékokkal még erősebben lehetne képviselni Brüsszelben azt a kormányzati álláspontot, ami immár nem csak kormányzati álláspont, hanem egy nagyon erős legitimáció, egy népszavazással megerősített legitimáció. Egyébként a számokról ez 40% fölött van. Tehát összes választókorú 40%-a egy irányba szavazott, ez egy nagyon erős legitimáció, jobb lett volna 50% plusz egy, de így is elegendő muníciót ad a kormánynak, hogy megvívja azt a harcot, amire 98%-nyi választó azt mondta, hogy helyes irány. Ezek szerint nem ért egyet Adorján Bélával, aki azt mondja, hogy nem értek egyet, és egyre, hogy mondjam, megértőbbek a magyar állásponttal kapcsolatban az uniós döntéshozók. Személyes tapasztalatról is tudok beszámolni, vagy beszélni, hiszen a régió bizottságában a magunk szintjén önkormányzati vezetőként mi is vívjuk ezt a küzdelmet, ne persze nem olyan nagy publicitással, de ez a régió bizottsága nevű testület is vélemény az európai és uniós politikákat, jogszabálytervezeteket, határozati javaslatokat, és azt tudom mondani, hogy sokkal megértőbbek a magyar állásponttal kapcsolatban a nyugat-európai kollégák is. Közép-európai kollégák ezelőtt egy évvel is értették, most pedig még inkább a visegrádi együttműködés kereteiben pedig főleg osztják a magyar álláspontot. Mi lesz az alaptörvénymódosítás lényege? Hát nyilván az, hogy olyan jogi eszközöket talál a parlament, a törvényalkotás, amely lehetetlenné teszi egy kétharmados alaptörvénymódosítás után, hogy ilyenfajta szuverenitást érintő kérdés esetében beleavatkozzanak Magyarország belügyeibe. Ez egy eddig
kellően ki nem tárgyalt, az uniós csatlakozási tárgyalással ki nem tárgyalt, és jogszabályon nem rendezett kérdés. Az élet hozta hozzánk ezt a kérdést egész Európába, sőt, ahogy köztársasági elnök úr fogalmazott a népszavazást megelőzően, ez a következő évtizedekben nálunk lévő probléma lesz, és a nyugat-európai társadalmakat is leginkább foglalkoztató kérdés lesz, vagy már talán most is az. Ugye a kampány felfokozott hangulatában talán lehetett azt állítani, hogy hát ez csak a Magyarország problémája, vagy Magyarországon foglalkoznak ennyit ezzel a kérdéskörrel. Nem, ez nem így van. Egyre inkább foglalkoztatja a nyugat-európai közvéleményt is. A párhuzamos társadalmak kialakulása, az integrációs deficit, hiszen nálunk sokkal gazdagabb országok, a saját befogadásokra sokkal büszkébb országok is azzal küzdködnek, hogy másod-harmadik generációs bevándorló családokból származók gyermekei, unokái radikalizálódnak, úgyhogy esetleg az első generációval nem volt semmi gond. Azt látjuk, hogy ez nem fog egy-két hónap alatt rövidre zárulni. Ez a biztos, hogy nem, a következő évtizedekben velünk élő problémáról van szó. Ugyancsak a köztársasági elnök úrra tudok hivatkozni, aki egy interjúban tette világossá ezt az álláspontot. Ő egyébként ugye klímapolitikában és környezetvédelmi kérdésekben különösképpen elkötelezett, tehát ezt azzal is alátámasztotta, hogy a klímaváltozás hatásaival is szembesülnünk kell előbb-utóbb, és nem csak ezzel a háborús konfliktussal, ami most az Európai Uniótól nem is olyan messze Szíriában, illetve Líbiában kialakult. Milyen irányvonalak látszanak kirajzolódni ennek a megoldására, és egyáltalán mekkora feszültséget bír el Európa? Én azt gondolom, hogy világos üzenetet kell küldeni ezekbe az országokba, sőt, ott ugye már Bangladesből is jönnek, olyan övezetekből, ahol nincsenek háborús konfliktusok, a jobb élet reményében. A menekültjog az egy legitim és a Genfi konvenció által szabályozott jog, az élethez való jog, emberi jog. A jobb élethez, a jobb minőségű élethez való jog, az nem adatik meg sajnos a világon mindenkinek. Különböző társadalmakban, különböző élethelyzetekben születünk. Ez nem emberi jog, ez nem szabályozzák semmilyen jogszabályi kritériumok, tehát ezt azt kell mondani, hogy mindig a társadalmak terbíró képessége határozza meg az ehhez való hozzáférés jogát, és azt gondolom, hogy az a helyes karitatív magatartás is, hogyha ezeknek az embereknek ott próbálunk segíteni, ott segítünk hatékony eszközökkel, ahol élnek, ahová születtek. Mindenki maradjon a saját fügefája alatt, ahogy miniszterelnök úr ezt mondta. Mi történik, hogyha mégis lesz kvótaelosztás? Körülbelül mikor lehet erre számítani, és hogyan készül erre Magyarország? Ugye egy jogi eljárás van folyamatban az Európai Bíróságnál. Magyarország és Szlovákia megtámadta ezt az elosztási mechanizmust. Lengyelország, Magyarország oldalán beavatkozott az eljárásba. Én azt gondolom, hogy ez még több év, tehát minimum egy-két éves jogi eljárás lesz, mire erre valamiféleképpen pont kerül a dolog végére. Ugye most a mai nap már azt mondja a bizottság szóvivője, hogy a visszamenőleges hatállyel ez nem érvényes, tehát a döntés megszületett, azt végre kell hajtani a tagállamoknak. Én bízom benne, hogy az Európai Bíróság mégiscsak a mi álláspontunkat fogadja el, illetve hát azt követően is egy immár tagállami alaptörvénybe iktatott eljárással szemben nem lehet uniós jogot alkalmazni. Vannak ilyen jogi előképei ennek, tehát mondjuk a német alkotmányban is vannak olyan passzusok, amit nem lehet uniós jogszabály alkotással felülírni. Hogyha mi jogszabályunkba, alkotmányunkba is belekerül egy ilyen tiltás, akkor meggyőződésem szerint már hozzánk se lehet ezt a kérdést alkalmazni, hogy visszamenőleges hatállyal lehet, ez egy érdekes kérdés. Lehetséges, hogy akkor ezt a néhány száz embert be kell fogadnia Magyarországnak, ha csak nem akar ugye személyenként 75 millió forintnyi eurónyi bírságot fizetni, tehát ennyit kérne büntetésképpen az Európai Bizottság, mellesleg a 7 éves most folyó kohéziós politikák keretében Magyarország minden egyes lakosára 1 millió forint támogatást szánt az európai különböző politikák, és most 75 millió forint büntetést szabnának ki egy emberért, tehát ez
helybe kiáltó igazságtalanságnak is tartom, akkor nyilván valamilyen megoldást kell találnia Magyarországnak ezzel a erre a helyzetre. Persze hát akkor sem tudjuk ezeket az embereket röghöz kötni. A szabad schengeni tartózkodás lehetővé teszi számukra, hogy aztán újra visszamenjenek az Európa Unióba. Ugye volt Lettországba 22 ember befogadott, két hét után 20 visszament Németországba. Tehát azért mondjuk, azért mondtuk a kampány során mindvégig, hogy még ha ezt a jogszabályi környezetet nem is vesszük, akkor is teljesen életidegen ez a szabályozás, nem lehet az embereket elhelyezni valahová, és utána ott röghöz kötni őket, hiszen ők máshová akartak menni. Ezek szerint pillanatnyilag mi arra készülünk, Magyarország arra készül, hogy ide nem fognak jönni. Vagy párhuzamosan azért próbálunk felkészülni arra is, hogy mi van, ha mégis? Nem, szerintem nincs B forgatókönyv. Én nem tudok erről is biztos vagyok benne, hogy nincs is ilyen forgatókönyv. Az a helyzettel majd akkor kell szembesülnünk, hogyha mégsem adnak igazat az Európai Bíróságon a magyarországi szlováki álláspontjának. De hát ugye olyan nyilatkozatok is hallani a bizottsági elnök részéről is, tehát össze-vissza beszélnek időnként az a ember benyomása, hogy jó, hát már ez a, le is került az asztalról ez a kvóta dolog, Magyarország azzal elegettett a kötelezettségének, hogy mennyi pénzt fordított egyébként a schengeni határ külső védelmére. Ugye ebbe is jó lenne, hogy a szolidaritást mutatnának Magyarországgal szemben is, hogy ezeknek a terheit Magyarország egyedül vállalja, a külső határ megerősítését és védelmét. Erre még nem kaptunk egy eurócentet sem az Európai Bizottságtól. Elnök úr, köszönjük, hogy rendelkezésünkre állt ma este. Köszönöm szépen.